egy filmrészletet mutatok, és én egészen biztos vagyok benne, hogy nézőink többsége fel fogja ismerni mind a filmfelvételt, mind pedig az abban szereplőket. Hé! Én hazamegyek. Nem jó nekem veled. Visszamegyek a falomba, tudod? Nem a munkától félek. Én szeretek dolgozni. Művészet tetszik nekem. Csak miattad akarok hazamenni, tudod? Na, mi baj van? Elmegyek. Hogy? Én haza akarok menni. Marhaság. A cipőt itt hagyom. A kabátot is. Itt hagyok mindent. Minden nap egyforma, és velem nem is törődik. Nem csinálom. Nem jövök vissza soha! Igen, Federico Fellini Országúton című világsikerű filmjéből volt való a részlet, a főszerepben Giulietta Massinával és Anthony Quinn-nel. Következik egy, mint mondják, szuper okos asszony, aki persze egyáltalán nem mellesleg a most életmű Oscar-díjat kapott olasz filmrendező Federico Fellini felesége, Giulietta Massina. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Az érdekel mindenek előtt, hogy le tudta-e már törölni a könnyeit. Igen, nagyon jól értettem, hogy a Federico-nak az Oscar-díj átadásáról beszélsz. Mitől volt úgy meghatódva? Hát hiszen ön is már nem egyszer kapott Oscart személyesen. Miért éppen a férje Oscarjától hatódott meg ilyen nagyon? Minden amerikai és olasz újság, és az egész közönség, aki tanúja volt ennek a jelenetnek, és sokan mondták, hogy Federico azért hatódott meg pontosan, mert én sírva fakadtam. De mindenki csodálkozott. De meg is értette, hogy ma már annyira nehéz az örömtől sírni, ha nagy öröm éri az embert. És akkor azt mondták nekem, hogy nagyon jól tettem, hogy elsírtam magam. Mert ki kell az ilyen alkalmat használni, ha az ember az örömtől sírhat. Érted? Oké. Jó, akkor megmutatjuk a televízió nézőknek, hát ha nem látta mindenki ezt a pillanatot, jó? Az Oscar-díj átadásáról. Federico Fellini. És íme a mestert várják a színpadra, és a második Standing ovation. felállnak. Állva üdvözlik. Gregory Peck. Robert Downey Jr. a Chaplin című filmben jelölték És Giulietta Massina a feleség.
Kérem, üljenek le, érezzék magukat kényelmesen. Akinek oka van, hogy egy kicsit szorongva érezze magát, az csak én lehetek. A díj Federico Fellini elismerésképpen, hogy ő az egyik legnagyobb mesemondó a moziban. Megcsókolhatlak? Persze, Még egyet kérni kér. akartalak. És most átmennek egy kicsit az olaszba. Természetesen mindenkinek szeretnék köszönetet mondani, aki velem együtt dolgozott. Ja, nem tudok mindenkit név szerint felsorolni, de mégis egy nevet mindenképpen elmondanék. Ez egy színésznőjé, aki történetesen a feleségem is. Köszönöm szépen, Giulietta, és kérlek, ne sírj! Szóval azért még most is elérzékenyül, ugye? Látom a könnyeket. De tulajdonképpen, hogy mindjárt a dolgok közepébe vágjunk, mennyire érezte sajátjának ezt az életműdíjat? Úgy is kérdezhetném egyszerűen szólva, mit köszönhet önnek Fellini? Én úgy gondolom, hogy Federico nagyon nagy lelkű volt, amikor elismerte az együttműködésemet. Azonban hogy nekem megköszönje. Minden színésznek szerette volna megköszönni, akikkel valaha dolgozott. Egy olyan embernél, mint Fellini, aki már hozzászokott a díjakhoz, az elismerésekhez, amelyeket a közönség és az egész világ nyújtott neki. Mégis Federicónak van egy olyan oldala, azt mondanám, hogy nagyon félénk. És néhányszor szinte úgy tűnik, mintha zavarban lenne. Mindazoktól a megtiszteltetésektől, elismerésektől és a sok tapstól, ami munkáját övezi. Hát erről van szó. Furcsa, ugye? Csak nem ezért nem akart elmenni az Oscar-díj átadására. Még olvastam néhány újságban, hogy nagyon kellett kapacitálni, hogy nem akart elmenni, nem akart átvenni az életmű Oscart. Ez így igaz. Federico tényleg nem akart elmenni, hogy átvegye az Oscart. Szinte félt. 5 Oscart kapott. Első alkalommal az Országúton című filmért. Épp abból látunk az imént egy részletet. És akkor is ketten mentünk el, Federico és én. A második Oscart Cabiria éjszakái című filmért kapta. Következő évben történt ez, és én egyedül mentem el. Mert Federico szinte szégyelte magát, hogy már megint ő kap Oscart. Aztán volt a 8,5. És volt az Amarcord. És nem ment el. Tehát most úgy gondolta, hogy részéről tényleg udvariatlanság lenne, hogy egyszerűen csak ne mondjon köszönetet a Hollywoodiai Akadémiának. Tehát én, a felesége. Én voltam az, aki azt mondtam, menjünk, és mondjunk köszönetet. Az előző kérdése mégiscsak arra vonatkozott, hogy de ebben a díjban mennyire van benne ön? Hogy még ha én nem is játszottam szerepet Federico sok filmjében, mint feleség, én azt hiszem, hogy minden nő nagy részt vállal a társának a sikeréből, még ha nem is együtt dolgoznak. Mert a nő az mondjuk a másik fele. Egy olyan életnek, amit együtt folytatnak. Tehát segítik egymást. És hány hibáját megbocsátjuk a másiknak. Mert tudjuk, hogy együtt élni sosem könnyű senkivel. Van mit megbocsátani Fellininek? Ó, rengeteg minden.
È bello. Szép. Már hogy ő? Bello. Szép. Sì, è bello. Szép. È intelligente. Okos. È un grande regista. Nagy rendező. E tutte le attrici dietro És persze minden színésznő, aki mögötte áll. per fare un film. Azért, hogy Per elkészítsenek egy essere filmet, lanciate. azért, hogy fölvegyék őket, E perciò la moglie qualche volta és ezért aztán a feleségnek néhányszor. in Italia si dice manda giù un boccone amaro. Olaszországban mi ezt úgy mondjuk, hogy le kell nyelni néhány Ma keserű io ho sempre falatot. ricordato, De én mindig emlékszem io ho rá, scritto per 10 anni su un giornale italiano. 10 évig én írtam egy olasz újság Ho avuto una számára. rubrica. Volt egy rovatom abban az újságban. Domanda e risposta. Kérdés-felelet E rovat quando le volt, coppie giovani és amikor fiatal párok mi chiedevano megkérdezték qual tőlem, è l'augurio hogy che fai a una coppia di giovani sposi, milyen jó kívánságot tudnék mondani egy fiatal házaspárnak, io dicevo loro én azt mondtam nekik, il più grande augurio che a vi lehető posso legjobb fare kívánság, amit nektek kívánhatok, è di invecchiare insieme. az, hogy öregedjetek meg együtt. Federico ed io abbiamo avuto la fortuna di Federico questo. és én, nekünk megvolt ez a szerencsénk. E fra qualche mese És néhány hónap múlva sono 50 anni di matrimonio. 50 éves házassági évfordulónkat fogjuk ünnepelni. Giulietta, azért volt ennek az 50 éves együttélésnek olyan pillanata, amikor komolyan fölvetődött, hogy elválnak? Parlato di divorzio, Válásról beszélni? non ne avrebbe mai avuto il coraggio. Bátorsága nem lehetett volna rá soha. Federico comanda sul set, Federico csak a filmeken irányít. in casa comando io. Otthon viszont én. Egyébként hol áll az 5 Oscar-díj? Sono chiusi dentro Bezártuk őket. a dei in libreria. A könyves abbiamo degli polcon sportelli vannak kis üvegvitrínjeink, dove ci sono non solo gli Oscar, ahol i Donatelli, le nem csak az glorie, Oscarok, hanem Cannes, a Cannes díjak, le giapponesi, e sono a japán császári díj, chiusi e nascosti. mindegyik díjat jól bezártuk és Perché elrejtettük. Federico pensa che far vedere Federico úgy gondolja, hogy ha mindegyiket kitennénk, è una forma di esibizionismo. az exhibicionizmus lenne. E allora stanno lì tutti Így aztán chiusi. bezártuk őket. E siccome sono in camera mia, És mivel az én szobámban nella vannak, nel mio studio, tehát az én dolgozó allora szobámban quando mondjuk, Federico dorme, amikor Federico alszik, io apro, én kinyitom, me li guardo és megnézegetem őket. És nagyon örülök. Általában véve hogyan élnek? Kikkel járnak össze? Mondjuk van olyan, hogy azt gondolják, hogy ma este átugrunk Zeffirelliékhez? i nostri colleghi di Nincs sok lavoro. kapcsolatunk a kollégáinkkal. Forse più amici di tutti siamo con Marcello Mastroianni. Talán Marcello Mastroiannival vagyunk a legjobb Perché viszonyban. con Marcello Mastroianni io ho fatto teatro. Mert Marcello al Teatro Mastroiannival dell'Università. én játszottam az egyetemi Ragazzi. színházban, még E poi con Federico usciamo poco. Federicoval elég keveset járunk el Alla sera, otthonról. specialmente quando è estate, a noi Esténként, ci főképpen piace andare a nyáron mangiare in qualche trattoria fuori di Roma. szeretünk in Róma campagna. környéki kis vidéki vendéglőkbe elmenni vacsorázni. Ma facciamo una vita molto, forse per molti potrebbe sembrare una vita noiosa. Talán ez sokaknak unalmasnak tűnik ez az Ma Federico ha il suo életforma, lavoro. de Federicot nagyon leköti a munkája. Io ho la mia casa che mi dà da fare, perché Federico è un uomo... Én házi non so, asszonykodom, ami elég feladatot i mariti okoz. italiani, non so i vostri. Nem tudom, hogy itt a magyar férjek milyenek, de az sono olasz piuttosto férjek, viziati. szóval Federico is tipikus Io- olasz férj. Mi vagyunk azok az olasz nők, akik elkényeztetik a Non è la stessa férjeiket. cosa per la nuova generazione. Gyerekük nincs? Erről soha nem lehetett olvasni, hallani. Non ne abbiamo più, posso dire. Már nincs, mondjuk Persi így. due. 2 vesztettünk el. Nekem van egy vágyam, ön ezt megtagadhatja,
Hát legfeljebb akkor szegényebb leszek megint egy élménnyel, de hát értek már ilyen csalódások. Én amióta láttam a Ginger és Fredet, az a nagy vágyam, hogy egyszer találkozzam önnel, és együtt táncoljunk. E cosa, il tip-tap? Steppeljünk? Steppelni is tudok, de azt nem olyan jól, mint mondjuk keringőzni. Meg az úgy méltóbb is lenne hozzánk, én úgy vagyok öltözve, nézzen rám. Ezzel a készülékkel a filmben? Ha tudnék, jó? Allora, facciamo, è meglio, io credo, è un po' difficile. Kicsit nehéz. Azt mondja, hogy sokkal jobb lenne, modernet táncolnánk, mert én alkalmatlan vagyok rá, ezt súgta nekem. Úgyhogy valami modernet, valami jó gyorsat játszatok, ami meg tudjuk mutatni. Come on everybody!